Sziasztok! Sziasztok! Újra itt vagyunk, csak elnézést, amire sokáig nem volt videó. Azért, mert igazából nem volt kedvem videózni. De most van kedvem, úgyhogy az kisöcsémmel és Szonyával csinálok egy kérdez-felelek videót, amiben csak az kisöcsémnek lesz vele a hangja, de itt a modba láthatjátok, hogy majd írogat a Szonya. Szóval akkor igen. És akkor ez egy kérdez-felelek videó. Hát nem írtatok kérdéseket, szóval én magam szedtem össze pár kérdést, amiről azt sejtettem, hogy jó lesz nektek, de vagyis hát, hogy ti is kérdeznétek. Hát igen. És akkor akkor az első kérdést, amit én összegyűjtöttem, az az, hogy mióta játszom Star Stable-en. Hát azt hiszem karácsonykor kezdtem el játszani, mert nem most karácsonykor, hanem már nagyon rég karácsonykor, mert az egyik barátnőm felajánlotta ezt a játékot, és karácsonykor léptem be. Hát úgy kb. Karácsony után 5 nappal, hát nem tudom igazából, hogy hogyan is volt ez. Úgyhogy akkor a következő kérdés, amit összegyűjtöttem, várjuk csak, hogy miért is kezdtem el játszani ezen az egészen. Hát azért is, mert a barátnőm, aki felajánlotta, az nagyon jónak tartotta. És azt mondta, hogy ő imádja ezt a játékot, tényleg nagyon lekötött őt is, meg leköti most is, ugye, hogy engem is. És úgy gondoltam, hogy át akkor letöltöm, és ahogy beléptem, elkezdtem. Hát szinte a szívemhez nőtt, úgyhogy nagyon jó ez a játék. Tényleg, aki nem játszik ezzel a játékkal, aznak nagyon ajánlom ezt a játékot. Szerintem videóim alapjából szerintem már annyira megismertétek ezt a játékot, hogy ti is megkedveljétek, vagy valami ilyesmi. Írjátok be, ha Star Stable, ezt előre mondom, hogy csak laptopon, vagyis gépen lehet letölteni, mert se tabon és se telefonon nem működik ez a játék. Ugye? Tudom, kit érdekel, hogy 2-t futottam. Itt a Szonya, és akkor most igazából a következő kérdés. Keveset gyűjtöttem össze, szóval ez egy kérdez-felelek is, meg egy szórakoztató videó is. Szóval ez egy összekavarodott. Amúgy az az érdekes ebben a játékban most, hogy angolra állítottuk a Szonyával, a kisöcsém nem, de mi igen, és így nagyon furcsa. Szóval megpróbálunk emberekkel angolul beszélni, mintha angolok lennénk, de nyilván ez videóban látszódni fog, hogy magyarok vagyunk, már ugye beszélek, szóval magyar vagyok. Igazából itt van a fordító, mellettem, és itt fordítom, hogy mit csinálok. Hát, hogy mit mondok angolul. Kocsi ambulance-kal. Mi? Mentőambulance-kal, vagy az a tűzautó. Szerintem a tűzautó az ambulance-kal. Hova tűnt a Szonya? Most Szonya ott van mögött. Vett egy másikat! Vigyázz, Ecsi! Igen? Vigyázz! Jézusom!
Hát de ez nem normális. Ja. Miért sír? Miért sír? Miért sír? Szonya. De Szóval akkor ennyi lett volna ez a kérdés. De nem írtatok, hát én nem tudok összegyűjteni magamnak kérdéseket, már hát értitek, szóval eléggé hülyéül néz ki, hogy most én magamnak tettem fel kérdést, de nem írtatok, hát minden egyes nap néztem, hogy esetleg valamelyik videóban, ahol megemlítettem, hogy írjatok kérdéseket, írtatok át, de nem írtatok. nem hiszem el. És most kilépett a csoportból. Hát, mi a baja? Hát azért, mert ő lecserélte azt a új lovára is, és nem hívjuk meg. De akkor hol van? Jöjjön ide, és meghívjuk. Ugye? Amúgy vettem új hajat, mint láthatjátok. És egy golos minket. venni. Te kékbe fogsz venni. De Evi lehet, hogy azt a feketét fogom megvenni. Mi? Szóval, Adani, de mi van? én lehet, hogy azt a feketét fogom megvenni, vagy azt a kéket. Aha, oké. És most hova tűnt a Szonya? Hát most ezt nem értem. Hallaj, ő is vidis. Most mi a baj, Szonya? Megkérdeztem tőle, elmondva. Safe, Ryan, Global Group, Club. Így vannak angolul. Szóval ez a mond, ez a barát, ez a globális, magyarul úgy van írva, ez a Evi, én nem vagyok. csoport. Adani, én nem vagyok klubba. Oké. Beléptél ki? Már nincs kedve most klubba, úgy Csapi beleli. Akkor szólok én is. Most azt hiszem, hogy oda, de mindegy, ráírok így hangfalba, hogy mi a bajuk. Mi a baj? Igen, ide jöttél hozzánk, és igazából meg akartunk hívni, csak elmentél. Írtam is, hogy tök szép vagy így. És megmondtam neki. Yes. És ő most hol van? Ott van. Most el fogom kapni. És meghívhatlak? Várjál, meghívom. Mindjárt csak el kell, hogy kapjam őt. Mert nem tudom, mi a baja. Friend. Evi, meghívsz. Beszívattam most az egyik barimat, persze. Hogy angol lettem, és ezt angolul leírom. És nem Addig leteszem, mert sok idő, mire én ezt így kiokoskodom. hát igen. Jó, addig tartom, mert nem szeretném, hogy unatkozzatok. Yeah! Adani, nagyon csúnya hajak vannak. Ha nincs nem csúnyák, akkor biztos vagyok én. Nem. Hát most nem Én nem kérek ilyen csúnya hajat adni. Nagyon csúnya. Na, Véd nem is nincs szép. akkor Adani, nem szép. Vagyok szép. Fúj. Hát nem. na. Akkor most leteszem, mert itt írom, hogy angolból lettem, és nem tudok
Angolul. Angol lettem, és nem tudok magyarul. Oké, na ezt. Én tudom. 5 vezöl. Hát és bevöl. És mi? Valamiért nem írja ki az utat. Med. A meda és baveda, és az Jelzik internet kapcsolat. Ez így nagyon sok állatoknak Oké, na most nem tudom. De hát mindegy, akkor most nem írom meg, mert a fordítón valamiért Ellomla. De itt egy másik fordító. Hello, nekem 2 fordítóm van. Na, akkor próbáljuk meg ezen. Szia, én vagyok az állus. Én állus vagyok. Tényleg állus vagyok. Aha. És nem tudok magyar. Én állus vagyok. Mi az, hogy nincs internet kapcsolat? Ez nem hiszem el. De. Ennyien vannak ebbe a klubba. Hát akkor most nem tudom, hogy megszívem. Ez így nagyon hülye ez a klub. Á, most jó. Szóval akkor írom neki. Ez nagyon hülye ez a klub. Most mi? Szóval. Itt írom neki. Mutatom. No. Mondom nö. Not. Not. Spek. Ezt írja. Hungarian. Evi, nézd már ezt a, hogy mi a szettel nap. Semmi. Hát de ez miért? Hát de sajnálom. Oké, megírtam neki. Evi, Szóval ez a mondat azt jelenti, hogy angol lettem és nem tudok magyarul, de jó Elég. szivatás. Na, akkor állus vagyok. itt a vége a videónak. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. A következő videóban elmondom, hogy mit válaszolt rá Zita a Break Forest, akit ugye most beszivattam. Úgyhogy sziasztok! Sziasztok!